Sziasztok, egy humorvalit és ebben a videóban Rocket League-ezni fognánk, és akkor egy rankedot toljunk is le. Ebben csak a videóban csak max. 1 vagy 2 ranked lesz. Ugye sajnos elkezdődött a suli, remélem jól lett a vakációtok. Elég szarügy, de hát egyszerűen annak is el kell kezdődnie. Steamen Humor néven találtok meg, ahogy itt láthassátok is. Én lehet, hogy visszajelölnek, lehet, hogy nem, attól függ. De mondjuk szerintem minden valószínűleg, amikor ráérek egyből visszajelölnek titeket. Szóval ja. Léci, találj már egyet. Gyerünk is. Jaj, bazd meg. Na ne, ezt itt belákolta. Hát az úgy jó. És nyertünk? Hát... Hát jó. Jó. Szerint akkor megyünk még egyet. Lehet, hogy valami zug, az pedig kicsit a gépen, nem tudom, mert már nem is kapcsoltam ki. Szóval kifogom ezzel zug. Közben észak, bocsánat. Igen, a horrort fogom folytatni. Most kapuba leszek. Az igen. És ilyen volt, hogy belügyem. Szép. Csak ha én nem passzoltam volna, akkor nem is rúgta volna be. Most nem megyek oda, szóval hát nem. Én meg se köszönjük. Jaj, de jó. Bazd meg. Légy szíves, gyere belém. Nem már. Nyom már el. Nyomd már el. Na. Én megyek. De szokta egy gyerek, szóval... Na jó van, aztán... Várom az alkalmas pillanatot. Nagyon vagyok, szóval na mindegy, ha halkan beszélek, azért elnézést. Na gyere, na kedvi.
Azt, hogy csaptam ki, de ez meg miért ugrott arra, az meg hogy lehet valaki ilyen vétlen? Ilyen szerencsétlen embert, mint ő van, nem láttam meg. Haha. Bazzing már. Az! Mi védés! Milyen jó védés! Hát az kurva jó védés volt. Irigykedek a gyerekre, milyen szépet védett. Ilyen felfly-jal kértek el. Hát az nem ért össze. De én tudok repülni, nem az, csak hát... egy pár megmutatom nektek. Jó, most tudom, hogy mesre kéne koncentrálnom, de na. Az volt a fly. Majd arról startok egy tutoriált, ha valaki meg akarja tudni, csak azt írja kommentbe. Szóval elég, ha egy ember is írja, mi az. Tartok róla tutoriált, szóval... Mégis nem leszek olyan köcsök, hogy senki sem körülbelül a tutoriált. Csak ül egy szegény ember, hát de... Na, értitek. Reket lízsezni, meg cségózni is cségózzak, majd arról is lehet, de a cségóról inkább live úgy mondom. Vagy ha ilyen horror napokat viszünk ki, például eltiltása van, akkor arról is lesz. És aki gyengébb cségó, vagyis nemrég kezdte, vagyis olyan kb. 2 hete, annak olyan gyakorlást ajánlok, hogy jobb legyen, hogy beatmatchezik legalább egy órácskát, és akkor lesz fejlett, és legalább egy Novide-nek elmegy, akkor mindig azt szoktam, beatmatch meg fegyververseny. És akkor amikor jól belelendül a játékba az ember. Mert tudjátok, ha valaki egyet megöl, nem tudom, hogy hol szem, de a Raket is ez a cségót, na valaki egyet megöl, akkor már ugye belelendül, az többet is meg akar. Csak azt nem tudom, hogy jött ide a cségó, a Raket is ez, szóval... Mindegy. Ój, mit kihagytam, lol! Lol! Mit kihagytam? Miért löksz át, Istenem? Hogy lehet valaki ilyen... Ellöki a saját csapatását, ott lett volna az esély. Akkor én is ellöklök. Elnézést a buszért. Ez elég béna volt, lol. Hát én most elég béna vagyok. Nem tudom miért. De. Csak már belopja, Istenem. Igen, noob leszek, mert igaz? Na. Hát ezt fel nem hozza le. Hát nem nézzel, mit nyertem. Hát akkor ez a videó ennyi lett volna, köszönöm, megnéztétek, én Humor voltam, a következő részben találkozunk, sziasztok!